Sziasztok, Panza vagyok, és itt lennék a következő Keep Talking and Nobody Explodes résszel. Ugye 5. pályától folytatjuk a 8. pályáig, ugye 4 pálya van egy részben, és ugye szintén itt van velem FamousBit. Sziasztok! Aki segíteni fog nekem megoldani a tűzszerész problémákat. Szóval, Matt? Benne vagyok. Ne is húzzuk az időt. 3 modul, 3 hiba lehetőség, 3 perc, hoppá, itt már nehezül. Jó, menjen. Így van, szintén figyelmeztet minket a játék. Ne kukucskálj, kisfiam. 3 perc, van egy Simon, egy drót, meg egy ilyen szavas tudsz, ami az 4-nél is volt. Szerintem kezdjük Simonnal. Jó, Simon azt mondja, van-e magahangzó, ugye? Így. Van, rájövök. Van. Van. És mi pislákol? Sárga. Sárga. Akkor egy zöldet. Sárga-kék. Zöld-piros. Igen. Sárga-kék-kék. Zöld-piros-piros. Így van. Sárga-kék-kék-piros. Akkor zöld, piros, piros, kék. Jó, meg is van. Van a drótos. Ez 4 drót. És van egy kék, egy fekete, egy fehér, meg még egy kék. Két kék van? Aha. És egy sárga. Nincs sárga. Kék, fekete, fehér, kék. Másodikat vágni. Jó. Van ez a szavas, az van, hogy they are. Várja. Külön? Aha. Akkor első oszlop, középső szavaz mi? First, mint első. Akkor mondom a szavakat. Left, Nincs. okay, Van. Azt mondja there, mint ott. jobb oszlop utolsója. 3H-val. Ezek a szavak. Jó. Ready? Nem, Nothing? nem, Left? nem, What? nem, de. Okay. Volt. What? Lead, 2 evel, L-E-E-D. Első oszlop utolsója. U, apostroph, R-E. Akkor mondom you. Van. Jó, meg is van, 32 másodperc maradt. Király. Das ist tűzszerész iskola. OK-es képzés. Ja. Na szóval. Jön a harmadik szekció. A hidden message. 5 perc, 3 modul, 3 hiba lehetőség. Mehet? Persze. Jó, tudom, hogy nem szabad olvasnom, na. Csináld. Fú, nem látok belőle semmit. Van egy kijelző, amin van egy szám, meg alatta 4 szám. Júj. És mi van még? Kezdjük azzal, tök mindegy, mi van még, mert én sem látom még. Jó. Akkor milyen szám van a kijelzőn? 3-as. Az a lényeg, hogy itt jegyezd meg, hogy mit nyomsz le, és hanyadik helyen, jó? Jó. Tehát 3-as van, akkor nyomd meg a harmadik helyen lévő gombot. Igen. Igen. Jó, 4-es van. Nyomd meg ugyanazon a helyen lévő gombot, mint az elsőn. Jó. Elsőnek nyomtál. Van egy 2-es. Nyomd meg azt a számot, amit elsőnek nyomtál. Jó. Van egy 3-as. Nyomd meg azon a helyen lévő gombot, amit másodikra nyomtál. Jó.
És van egy egyes. Nyom meg azt a gombot, amit elsőnek nyomtál. A helyen lévőt vagy számot? Számot. Jó, ez megvan. Na, nem is volt annyira nehéz. Nem. Itt van egy drótos, még azt tudjuk is. Igen. 6... Anyád! Kussolsz. Megszólalt a riasztó, hogy milyen jó Isten ébreszték. Szóval van egy drótos, 6 drót. Van fekete, fehér, sárga, piros. Fekete, fehér, sárga, piros. Igen. Vágd el a negyediket. Jó? Meg van egy... Van itt egy megahertz. Meg text, takes, meg pislog egy valami. Morse kódos. Itt az a lényeg, hogy ahogy villog, lesz egy hosszú kihagyás. Onnantól kezdődik majd a szó. Jó, most van. Hosszú, rövid, hosszú. Nem, várjál, most fog kezdődni. Rövid, rövid, hosszú. Rövid, rövid. Rövid, hosszú, rövid, rövid. Rövid, rövid. Hosszú, rövid, hosszú. Rövid. Hosszú, rövid, hosszú. Ezt majd kell mondani. Hát, amíg nem jön ja, meg most állt meg, basszus. Az előbb állt meg. Akkor mi van még egyszer? Várjál, majd ha megint megáll, akkor előről kezdem. Jó. És majd figyelj. Hosszú, rövid, hosszú. Nem, most kezdődik. Rövid, rövid, hosszú. Rövid. Rövid, hosszú. Rövid, rövid. Rövid, rövid. Hosszú. Rövid, rövid. Nem, rövid, hosszú. És elakadtam, basszus. Jó, mindegy, van egy tippem. Állíts be 3,555 MHz-re és próbáld ki. Az, király. Jó. Na, ez már húzósabb volt, de még így is maradt majdnem 2 perc. Szerencse. Ez a morzés, ez gáz. Hát, ha látnád erről az oldalról. Igen, majd olyan is lesz. Jó, kövipálya. Hát majdnem megijedtem. Még jó, hogy az időt se láttam. Jó, kövipálya, 3 modul, ugyanúgy 5 perc. Csak megint ilyen szivatós lesz, gondolom. Na, hát szóljon. Azt mondja, van egy, függőleges drótos, egy vízszintes drótos. Mi? Tehát van egy olyan, amiben függőlegesen vannak a drótok. Meg van egy valami. Egy csillag van alatta? Nincs alatta semmilyen olyan, mint a le lenne ragasztva. Mi? Az a lényeg, hogy nincs csillag alatta. Nincs. De felette van 6 kis kör, és abból az utolsó világít. Na, jó, akkor megvan mi ez. Basszus. Ezen kívül milyen van még? Van vízszintes drótos, ami eddig is volt. Meg van egy Csináljuk Simon. Na. Akkor itt van olyan, hogy 6 drót, és van fekete, piros, fehér, kék. Széria szám utolsó számjegye páratlan? Aha. Akkor nyomd a harmadik. Harmadik. Jó. Van egy Simonos. Jó, akkor Simon. Akkor széria szám, magánhangzó. Anyád! Várjál. De rohadt hangos a fejembe a játék. Magánhangzó, azt mondja, nincs. Nincs, akkor mi villog? Sárga. Akkor pirosat. Igen? Ja, várjál. Sárga-zöld. Piros-zöld. Igen? Sárga-zöld-zöld, akkor piros-zöld-zöld. Igen. Sárga-zöld-zöld-sárga. Piros-zöld-zöld, piros. Jó. Sárga-zöld-zöld-sárga-piros. Sárga, piros, zöld, piros, kék. Jó, az is megvan. Akkor már csak az maradt, az a... Aha, az a függőleges drótos. Ilyenkor milyen információt kell mondjak?
A drót színe kell majd, meg a csillag, vagy a kör felette. Tehát ez a 3 információ kell, és balról jobbra haladunk. Tehát első drót. Első drót az piros, és se csillag, se semmi. Mi? Akkor piros. Piros. Csak sima piros. Sima, semmi nincs, csak piros. És nincs csillag. Nincs. És világít fölötte? Nem. Akkor piros. És... nincs benne kék, nincs benne izé. Széria szám utolsó számjegye páros? Az előbb mondtam, hogy nem. Akkor ne vágd el. Jó. Akkor... Második slotban van egy fehér drót, se világítás, se csillag. Akkor... Se világítás, se csillag? Ja. És fehér? Igen. Akkor vágd el. Jó, meg is van. 1.51. Kiírások. Mi szanyadik volt? Második? Azt hiszem, aha. Akkor még 2 belefér, simán. Ez jó játék. Van Giant Leap. 4 modul 5 perc. És indítottuk. Na, láttuk egy gombot. Fogalmam sincs mi ez. Ja de, ez érdekes lesz. Van egy ilyen, jó, ezt majd elmondom. Van egy morzés, meg van egy szavas, ilyen kijelző, meg 6 opció. Van egy ilyen érdekes, hogy van ilyen... ilyen mi a jó Isten? Az első oszlopban van 1, 2, 3, másodikban meg A, B, C, és drótok kötik össze őket. Mi? Ja, jó, megvan. Oké. Akkor még kell kezdjük. Az abort. Van egy fehér gomb, ami abort. Várja. Az elején van. Abort. Tartsd nyomva? Fehéren világít. Fehéren? Akkor ha 1-es van számlálóban. Jó. Megvan. Akkor van ez az 1, 2, 3 ABC. Jó, várj, azt megint megkeresem. Hú, még jó, hogy van időnk. Fú, hát még szerencse. Mire milyen drótok vannak? 1-es megy az A-ba kék. Várjál! Nagyon megszólalta az ébresztő. Tehát 1-esből megy az A-ba kék, 2-esből megy a C-be fekete, és 3-asból megy a C-be piros. Tehát egy kék... Kék, fekete, piros. Kék, fekete, piros. Tehát kék drót... első kék, ne vágd el, fekete jön utána. Igen. Hova csatlakozik? C-be, a harmadikba. Vágd el. Várja. Igen? Piros drót. Hova csatlakozik? Vízszintes harmadikból a C-be. Gondolom el kell vágni, mert még nem teljesítettük. De még a kék is úgy van, és nem mondta, hogy jó. Menj tovább. Jó! Oké. Jó, akkor az elsőben semmi, másodikban piros, harmadikban kék. Várj, a piros hova csatlakozik? Vagyis a kék hova csatlakozik? Legaló van, 6-ból C-be. C-be? Vágd el. Igen. Fekete? Nincs. Piros van. Piros? Hova csatlakozik? Középső. P? Igen. Akkor vágd el. És menj tovább. Igen. Van egy kék meg egy piros, mind a kettő a középsőbe megy. Szélekről. Vágd el a kéket és menj tovább. Igen, és van egy fekete, kék, kék. A fekete vízszintes, a kékek meg a C-be mennek. Kékeket ne vágd el, a feketét vágd el. Jó, megvan. Van egy morzés. Jó, ez nem fog menni, 2 percünk van.
Várjál. Mikor kezdődik? Most. Figyelj. Rövid, rövid, rövid. Hosszú. Rövid. Rövid, hosszú. Hosszú. Rövid, hosszú. Rövid, rövid, rövid. Hosszú. Hosszú, rövid, hosszú. Hosszú, rövid, hosszú. És ennyi. De ez már kétszer ment körül, várja. Basszus. Ahol meglátod az ismétlődést, ott csap ki. Jó, de nekem itt nagyon több szó van, mert itt ugye szavanként van. Ja, a megahertz az 3505. Az mindegy. Ja. Csak nekem kell mondani majd mit állíts be, de mondd már el még egyszer, ha kezdődik. Jó. Na figyelj! Rövid, rövid, rövid. Hosszú. Rövid. Rövid, hosszú. Hosszú. Rövid, hosszú. Ennyi. Jó, akkor 3582-t próbálni. Jó, és 16 másodpercünk van. Mit nem csináltuk? Ja, ó, még van egy szavas, azt nem csináljuk meg. Jó, ez robban. 9 másodperc. É. Basszus! Van baj. Jó, le is teszem szépen. És Return to Office. Jó, ez most gáz volt. Igen, azt hittem már csak ez van. De ez Én elég azt hittem. nehéz. Mondom, miért nem hatástalanul, de mindegy. Jó, még egyszer. Lehet akkor ebbe csak 3 pálya fér bele. Nem gáz, megoldjuk. Csak kicsit gyorsabbnak kell lennem. Meg neked is. Hát igen. Szóval van egy drótos, van egy ilyen kijelző, zöld kijelző, és vannak rajta betűk. Ott gondolom, hogy váltogatni kell a betűket. Van egy labirintusos, meg van egy gombos. Akkor csináljuk a váltogatóssal, jó? Váltogató? A betűs? Igen. Jó. Váltogasd az első helyen lévő betűket, és mondjad, hogy mik vannak ott. R... Várj. R... Z... Várjál. Igen. V... W. Sima V... Igen. S... Igen. D... Igen. Q... Igen. És megint R... Jó, akkor második helyen mondjad, mik vannak. K... Igen. Y... Igen. J... Igen. L... Igen. W... Igen. Ez P akar lenni szerintem, P... Igen. És megint K. Próbáld kirakni azt, hogy spell. S-P-E-L-L. Az volt, jó. Van egy függőleges drótos, a csillagos, égős, mit tudom én meg. Igen, itt vagyok, mondjad. Van első slot, fehér és világít. Nincs csillag. Világít, fehér? Igen, nincs csillag. Ne vágd el. Második slotban fehér, és van csillag, de nem világít. Van csillag, de nem világít, igaz? Igen, és fehér. Vágd el. Jó, azt hiszem igen, a negyedik slot, ott van egy ilyen piros-kék színű cucc, és nem világít, és van csillag. Nem világít, de van csillag. Igen, és piros-kék drót. A bombán van párhuzamos port? Az mely? Hát nem tudom, gondolom valami kábelben menet, amit mondtál, hogy ilyen hosszú slot. Hát van egy... várjál. Olyan, mint egy VGA csatlakozó, csak szélesebb. Nincs szerintem akkor. Akkor hagyjad. Jó, azt hagytam. Akkor az 5. slotban van egy kék és csak csillag van. Kék. És csak csillag. Igen, nem világít.
Akkor... ne vágd el. Jó, az utolsóban van egy piros, és csak csillag. Piros, csak csillag. Vágd el. Jó, megvan. Akkor van egy labirintusos. Yeah. Mit kell mondjak? Mondd meg, hogy hol van a két zöld. Az első zöld, az a második oszlop negyedik, illetve a negyedik sor második. Várjál. Balról a második oszlop. Igen. Abból a negyedik. Igen. Ö, És a másik? a másik meg jobbról a második oszlop második. Igen, és te hol vagy? Én a balról a harmadik oszlop második. És hova kell eljutnod? Ugyanabba az oszlopba, csak kettővel lejjebb. Akkor menj fel egyet. Nem. Ja, várjál, én a fehér vagyok? Igen. Ja, akkor a fehér meg a piros felcserélődött. Tehát én vagyok a harmadik oszlop negyedikén. És a harmadik oszlop másodikjába kell jutnom. Akkor mi? Tehát én vagyok a kör mellett. De mi? Balról a második oszlop negyedik? Az a kör. Igen, és te hol vagy? A harmadik oszlop negyedik. Akkor menj jobbra. Igen. Fel. Igen. Jobbra. Jobbra. Igen. Hát akkor bele fogok ütközni, nem? Nem. Igen. Megint. Igen. Fel. Igen. Balra. De akkor neki megyek a körnek. Nem baj. Ja. Igen. És hol van tőled a piros? Még kettővel balra van a piros. Fel. Igen. Balra. Igen. Le. Jó. Bal. 5 másodperc. Jó, ezt elrandomizálom. Nem sikerült megint. Transformer! Nem maradt idő. Nem baj, ezt megcsináljuk. Mindenképp. Ezt meg kell csinálni. Szóval, van egy labirintusos. Jó, kezdjük azzal. Tehát én vagyok a jobbról második oszlop utolsójában. De elsőnek a két kört mondjad. Ja, az a legfelsőbb bal sarok. Igen. Meg az első oszlopból a negyedik. Igen, és te hol vagy? Én vagyok a jobbról második oszlop utolsó helyén. Igen, és hova kell eljutnod? A balról második oszlop utolsó helyre. Jó, akkor menj fel. Igen? Balra teljesen a falig. Igen? Le. És jobbra? És jobbra. Jó, ez megvan. Van egy morzés. Jó. Figyelj, kezdem. Rövid, hosszú. Rövid, rövid. Rövid. Rövid, hosszú. Hosszú. Rövid, hosszú. Rövid, rövid, rövid. És ennyi. Jó, 3542. Az volt. Van egy ikonos. Van egy fordított C, amiben van egy pont. Igen. De merre Ja, jó, oké. Igen, van egy kérdőjel fejjel lefelé. Igen. Van egy csillag, ami nincs kitöltve. Igen. Meg van egy ilyen... Hát nem tudom ez mi akar lenni. Van egy O betű, csak tovább kanyarodik, tehát magába megy és a végén kijön megint. Jó, akkor fordított C. Igen. Az a kunkori cucc. Igen. A üres csillag és a fordított kérdője. Jó, akkor van egy drótos, azt mondja csillagos világítós cucc. Keresd Ja, meg várjál. Igen. Első slot, fehér, Igen. világít és van csillag. Akkor vágd el a drógutót, ha kettőnél több elem van. Kettő vagy annál több. Egyet se látok. Akkor ne vágd el. Jó, akkor van egy második slot, van csillag is, van világítás is, és kék. Van csillag és van világítás? És kék, igen. Ugyanez. Akkor ne vágd el. Jó, akkor harmadik slotban van egy piros, amin csak csillag van.
Csak csillag? Akkor azt vágd el. És az 5. slotba, ismétlem az 5-ben van egy fehér-kék, ami világítás és csillagos van. Ne vágd el. De akkor nincs kész. Mi? Akkor így nincs kész. De fehér-kék? Igen. És csillag is, meg világít is? Igen. Az 5-ben. Az mindegy, hogy hanyadikban van. Ja. Mindegy, mi van még, akkor csináljunk mást. Hát szerintem ennyi. Ez az utolsó. Igen? És még van 1 perc 40. Jó, kezdjük az elejéről, akkor mondd még. Tehát fehér, van világítás és van csillag. Fehér. Fehér, van világítás. És van csillag. Igen. Hát tényleg nincs egy elem se a bombán? Én nem látok egyet se. Akkor ne vágd el. Második? Második az kék és ugyanígy világítás és csillagosan. Kék. Aha. Van párhuzamos sport a bombán? Párhuzamos sport. Hát egy hosszú valami van. Akkor vágd el. Igen. Ugye akkor a pirosra azt elvágtuk, és az utolsó, ez egy fehér-kék színű dolog van. Világítás is és csillagos. Akkor azt ne vágd el. És akkor megint nincs kész. De akkor nem tudom. De nem írtam Elvágtam az utolsót is. Igen? Sikerült. Na, akkor nem, ezt nem értem. Mindegy, de legalább sikerült. Ja. Na jó, akkor szerintem ez a videó ennyi elég is volt. Hú, majdnem rage-eltem. Hát akkor köszönjük a figyelmet, reméljük tetszett, bár failokat azt azért nem hagytuk ki. Ide ebbe a videóban is kellett egy kicsi. Szóval, ha tetszett, akkor egy lájkkal megajándékozhattok, és sziasztok! Sziasztok! Ja, és mindenképpen iratkozzatok fel, ha még nem vagytok feliratkozva. Pá-pá!